Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Mobile Arena YouTube csatornája, és a Xiaomi 17-ről és a 17 Ultráról szeretnék egy picit beszélni, mert ezeket Barcelonában most jelentették be. Na most ez a videó még nem ott készül, hanem nekünk volt annyi előzetes lehetőségünk, hogy meg tudtunk nézni mind a két készüléket, sőt a 17 Ultrát már egy ideje nyomkodjuk is, meg csináltunk vele már pár tesztfotót és tesztvideót, szóval azokból majd fogok ide bevágni, amikor arról az eszközről beszélek, de mindenképpen kezdjük azzal, hogy ez a két készülék micsoda, és hogy mennyibe kerülnek. Ugye a kicsivel indulnánk, mert azt relatív egyszerűen letudom. Ugye ez egy kompakt csúcsmodell, 6,3 hüvelyes kijelzővel, Snapdragon 8 Elite Gen 5-tel, és egy nagyon offenzív árképzéssel, mert ezt a telefont 340 000 forintért adja oda Magyarországon a Xiaomi, sőt abból még lesz bizonyos kedvezmény is a mi.com-on. Ez jóval kevesebb pénz, mint amit a Samsung kér a szintén nemrég bemutatott Galaxy S26-ért, miközben méretben és tudásban nagyon hasonló a két termék, legalábbis, hogyha a kijelző méretet és a processzort nézzük. Ugyanakkor viszont hát kamerában azért más a szituáció, meg vannak bizonyos dolgok, amiben szintén más a szituáció. Na most a Xiaomi 17 az egy relatív apró termék, és a legnagyobb hívószó mellette, hogy annak ellenére, hogy tök picike, belefért egy 6330 mAh akkumulátor, amit ráadásul Hypercharge-al 100 watttal lehet tölteni, de most már PPS kompatibilis, szóval PD szabványon is remélhetőleg relatív gyorsan fog töltődni, de ezt majd ki kell mérjük akkor, amikor elkezdjük tesztelni, de mindenképpen azon, hogy akkumulátorban, töltési sebességben kenterbe veri a jelenlegi Samsungot. A szoftveres támogatás ugyanúgy 7 év, ezen is Android 16 van, ugye a HyperOS 3 van rajta nyilvánvalóan. A HyperOS 3 az egy kifejezetten jól sikerült rendszer, ráadásul ugye ezek nem Redmi, meg Poco márka nevű telefonok, hanem ez konkrétan Xiaomi, ami azt jelenti, hogy nincsenek benne reklámok, nincsenek benne kéretlen hirdetések. Van benne egy-két kéretlen ilyen cseszegetés, hogy léci, ezt próbáld ki, ezt telepítsd, ezt állítsd be, de azok így az első időszakban zavaróak talán egy picit, aztán utána már azok sem fogják az embert rugdosni, hanem hogy ez egy prémium termék, tehát hogy oda is szánja a Xiaomi, szóval nem lesznek ilyen idegesítő hirdetések benne, de mindenképpen az van, hogy a HyperOS 3-ban nem csak azért lehet szeretni, mert tök sokféleképpen testre szabható, hanem relatív sokat fejlődött benne az AI is, ami a Samsung AI-jal szemben nyelvi szempontból tud már magyarul is. Ugyanakkor viszont a Galaxy AI az sok szempontból ügyesebb akkor, amikor vizuális dolgokról van szó, de hát amíg nem tud az magyarul, addig hát egy kicsit nehéz párba állítani ezt a két rendszert, de mindenképpen az van, hogy a Xiaomi is ebből a szempontból azért kezdi összeszedni magát, illetve ők nagyon fókuszálnak arra, hogy ez az interconnectivity, ez az összekapcsolhatóság, ez ugye platform függetlenül működjön nagyon sok termék között, és ebben nagyon sok erőfeszítést tesznek, ami mindenképpen örömteli. Na, tehát ugye az a kérdés, hogy mit tud ez a telefon azon túl, hogy kisméretű, van benne egy szuper kijelző, egy LTP OLED kijelző van benne, ami Full HD-nál jobb felbontású, tud DC dimminget, és egyébként pedig 3500 nites fénysűrűséget, és ez nem egy marketing adat, amit mondjuk a Honornál látunk, hanem ezt úgy tudja 3500 nitet, hogy a kijelző negyede fehér, és azon ezt ki lehet mérni, szóval ebből a szempontból Xiaomi nem kamukázik mostanában már, ez mindenképpen örömteli, tehát egy szuper kijelzőnk van, és hát ugye van a hátlapon 3 darab kameránk, 3 darab 50 megapixeles kameránk, egyik sem különösen kiemelkedő, de mindegyik hoz egy ilyen az átlagnál jobb szintet, tehát a főkamera is egy korrekt Live Vision 950, van ugye egy ultraszéles kameránk, ami OmniVision OV50-es, meg van egy telés lencsénk, vagy telés szenzorunk, ami meg egy Samsung IN5, tehát hogy korrektül összeválogatott kameraszett van, ami azt jelenti, hogy egy átlagember számára ezzel a 3 látószöggel az esetek többségében szuper képeket lehet lőni, és hát ugye a Leicával együttműködésben készült a lencserendszer, ami a kamerák előtt van, vagyis hát abba bízhatunk, hogy optikailag nem lesz problémás a dolog. Egy normális felhozatal ebben az ársávban ennyi pénzért, minimum ez az elvárás, és ezt a Xiaomi simán meg tudja ugrani. Úgyhogy egy kompakt, hosszú szoftveres támogatással rendelkező, friss Androiddal érkező, jó kamerákkal bíró, és kifejezetten a méretéhez képest aztán pláne óriási akkumulátorral rendelkező, gyorsan tölthető csúcsmodellről beszélünk, ami tényleg jól van balanszolva, ki van találva, egy korrekt gép, és szerintem sikeres is lehet, úgyhogy ez mindenképpen azoknak egy újabb lehetőség a piacon, akik egyébként ezeket a kisméretű csúcsmodelleket keresik, hogy a Galaxy S26 mellett ott van a Vivo X300, és most pedig már ott van a Xiaomi 17 is. Nyilván jóval érdekesebb gép a 17 Ultra.
Hát azért ez egy nagyobb tepsi, 6,9 hüvelykes kijelzője van, ez is LTP OLED, ez is 3500 nitet tud, és ez is tud DC dimminget, szóval, hogy úgy ránézésre is jó a kijelző, meg ugye a hétköznapi használat során is azt mondjuk, hogy korrekt, jó magas fénysűrűséggel, napfényben történő jó láthatósággal, tehát egy frankó kijelzőnk van. Nagyon nagy kérdés volt, hogy mit tudnak csinálni akkumulátoros fronton, mert hát ugye az a kameratárcsa mögötti rész, ahol ugye a szenzorok és az egyéb bigyók vannak, ami a fotózáshoz kell, azért elég sok helyet elvisz. Tehát ugye az volt a kérdés, hogy mekkora hely marad az aksinak, és egy kisebb akkumulátor van benne Európában, hát egyrészt, mint ami Kínában van, vagy úgy is nézhetjük, hogy kisebb akkumulátor van az Ultrában, mint ami a sima Xiaomi 17-ben, miközben jóval picibb, kisebb az a másik telefon, mert ez egy 6000 mAh-órás telep, ugye szilícium-karbon természetesen, és Kínában pedig 6800 mAh-órával árulják ezeket a telefonokat, vagyis a Xiaomi valamiért úgy döntött, hogy az európai piacra egy csökkentett kapacitású akkumulátorral hozza ezt a modellt. Ettől még ez nem egy kicsi akkumulátor, tehát mindenképpen látni kell, hogy például a Galaxy S26 Ultra 5000 mAh-órás telepéhez képest egy 20%-kal nagyobb, szóval, hogy ez egy korrekt méretű telep, csak úgy az ember úgy érzi, hogy hát lehetett volna ez egy kicsit még nagyobb, de valamiért a döntés az, hogy 6000 mAh-nál megállt a Xiaomi az európai piacon. De hát ugye nagyon nagy kérdés volt, hogy egyébként mit tud ez a telefon. Hardveresen ugyanaz, mint a kicsi, tehát van benne egy Snapdragon 8 Gen 5 Elite, 8 Elite Gen 5, 8 5 Elite Gen 5 Elite Snapdragon, tehát az, ami a Qualcommnak a jelenlegi csúcskategóriás chipsete, és ehhez képest ráadásul 16 GB RAM-mal és 512 GB belső tárhellyel startol, és ehhez képest viszont kerek 500 000 forintba fog kerülni Magyarországon, amiből még leesik némi kedvezmény a kezdeti időszakban, tehát egy nagyon-nagyon agresszíven árazott termékről van szó, mert hogyha megnézitek, hogy ennyi pénzért más csúcskategóriás kamerás telefonok mit képviselnek, vagy hogy egyáltalán lehet ilyeneket kapni, akkor azt fogod látni, hogy a Vivo X300 Ultra is drágább, a Honor 8 Magic 8 Pro is drágább, a Galaxy S26 Ultra is drágább, tehát a Xiaomi ezt nagyon bátran árazta be 500 000 forintra, ami persze nem kevés pénz egy telefonért, ezt tudom, de ha a többiekhez képest nézzük, akkor azt mondom, hogy igen, ez árazásban el van találva. Na de hát ugye ezt valamivel alá is kell támasztani, és ugye itt természetesen a kamera a legfontosabb része, és ez egy nagyon érdekes kamerarendszer. Kapásból van egy 50 megapixeles szenzorunk, ami egy Lofik szenzor, ez egy relatív új szenzor technológia, aminek az a lényege, hogy minden pixel mellett, amit ugye a szenzor rögzít, tehát van egy ilyen tároló, vagy kvázi egy kondenzátor, amiben azokat az információkat pluszba betölti, amik akkor keletkeznek, hogyha esetleg kiégne az adott pixel, mert annyira világos területen van, de mielőtt kiégne, ami még képi információkat betölti a kondenzátorba, ami azért jó, mert igazából a HDR képekhez nem kell több fotót csinálni és azokat összefűzni, hanem egy felvételben megvan az összes képi információ, és egy nagyon széles dinamika tartományú fotót lehet vele csinálni, valamint ugye a másik előnye, hogy a sötétben is jobban működik, illetve amit még el lehet róla mondani, hogy ugye jobban alkalmazkodik a természetes fényviszonyokhoz színhőmérséklet szempontjából. Ez ugye egy szenzor is segíti rajta egyébként, de hogy mindenképpen ez egy korrekt főkamera, és ez egy egyhüvelykes főkamera, tehát ez egy nagy szenzor alapvetően, és hát az a tapasztalatunk vele, mert már volt a lehetőségünk arra kicsit mászkálni vele és fotózni, hogy nappal is nagyon jó minőségű képeket csinál, és este sem jön zavarba, tehát bátran lehet vele dolgozni mindenféle fényviszonyok között. A másik érdekes szenzorunk az a 200 megapixeles telészenzor, ami 75/100 mm ekvivalens gyújtótávolság között fokozatmentes zoomot biztosít. Ez pedig ugye úgy érik el, hogy hát a szenzor előtt van egy olyan Leica lencserendszer, ami hát így motorikusan mozgatható, és ezzel ugye lehet változtatni a zoom tartományt veszteségmentes módon, és nappali környezetben ez is egészen remek. Este azért már nagyon sötét van, akkor már nem lesz olyan szipi-szupi, de az minden zoom szenzornak egy óriási kihívás, hogy esti környezetben is értékelhető képet csináljon, és azért az értékelhető szintet megugorja, csak ne akarják följebb menni, mint az a 4,3 szintű nagyítás, mint amit maximálisan optikailag tud a szenzor. Ha följebb mész, akkor ott már nem lesznek szép az eredmények, és az ultraszéles szenzor meg ugyanaz az 50 megapixeles, mint ami van a Xiaomi 17-ben is. Nem mondom, hogy csúcskategóriás, de egyáltalán nem elvetendő, tehát hogy ez egy jó szett. Látszik, hogy foglalkoztak sokat ezzel a kamerás dologgal, és az az eredménye, hogy nekünk az előzetes verdiktünk némi fotózás, videózás után,
hogy ez el van találva, és tényleg egy csúcs kamerás telefonhoz méltó, színvonalú képeket lehet vele lőni, és a videózásnál sem jön zavarba, tehát jobb, mint amit az előző Xiaomi 17-ek, vagy 17-ek Xiaomi Ultrák tudtak, ebben is fejlődtek. Ott lehet, hogy a Galaxy S26 Ultra talán egy picit ügyesebb, de hát nem tudtuk egymás mellett kipróbálni őket, hogy eldönthessük, hanem ez csak egy ilyen megérzés, de nincs sokban elmaradva Xiaomi, ezt egyáltalán mindenképpen el kell mondjam, hogy kamerás fronton ez tényleg nagyon-nagyon jól sikerült. Szóval az a helyzet, hogy itt van két telefon a Xiaomi-tól, a 17 és a 17 Ultra. Mind a kettő a maga kategóriájában egyrészt nagyon vonzó árazást kapott a tudásához képest, meg a konkurens modellekhez képest. Másrészt mind a kettő tud egy-két extrát, de főleg az Ultra és főleg kamerás fronton, azért az tényleg nagyon-nagyon el van találva, de a kis Xiaomi 17-re is lehet mutogatni, hogy hát figyeljen mindenki más, ekkora készüléktestben 6330 mAh-s aksit tudunk kínálni, ezt nem feltétlenül tudják más gyártók megugrani, szóval tényleg az van, hogy két olyan telefont mutatott be a Xiaomi, hogy a saját szintjén, a saját kategóriájában mind a kettő abszolút megérdemli a figyelmet, és abszolút lehet egy potenciális választása azoknak, akik vagy kompakt csúcsmodellt keresnek, vagy pedig egy ízig-vérig kamerás csúcstelefont, úgyhogy ezt nagyon jól eltalálta a kínai cég. Na most ugye ezen a barcelonai bemutatón nem csak ez a két telefon jelent meg, hanem jött Watch 5, meg Buds, meg két tablet, roller, meg még egy tag is, ugye HyperTag néven egy ilyen nyomkövető, tehát hogy nagyon széles portfóliót dobott most így a nagy közönség elé a Xiaomi. Azokról is vannak bizonyos információk, de azokat nem akartam ebbe a videóba beszélni, azt majd egy következő videóban fogom ezeket egy kicsit részletezni. Már csak azért is, mert a bemutató előtt veszem fel ezt az anyagot, nekünk volt arra lehetőségünk, hogy hamarabb megnézzük a termékeket, mint ahogy a bemutató megtörténik. Szóval most megvárnám a bemutatót vele Barcelonában, és akkor utána, hogyha ott már látom, hogy mi mindent hozott Barcelonában a Xiaomi, akkor arról majd egy külön videóban megpróbálok nektek beszámolni. Ezt viszont itt most lezárnám. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet. Aki még nincsen feliratkozva, de most hirtelen azt érzi, hogy ez egy elengedhetetlen lépés az ő jóléte szempontjából, akkor itt a kihagyhatatlan lehetőség, hogy azt megtegye. Aki meg már fel van iratkozva és úgy nézte meg ezt a videót is, annak nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmet, és nagyon hamarosan találkozunk egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!